A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Jó estét kívánok, kedves nézők, ez a Kezdőkör, a Fehérvár Televízió sportos kibeszélője, és végre a szignálunk ismét helytálló, mert itt van velünk a stúdióban Kaiser Tamás. Én már vendégjátékosként nagy szívfájdalmunkra, de nagy örömünkre, hogy ebben az évadban először, hiszen Tomi immár a sportál.hu újonnan indult magyar sportportál szerkesztője, és hát ilyen minőségben a vendégünk tulajdonképpen. A megbecsültségét mutatja, hogy a mai adásban csak neki jutott víz, de ez csak véletlenül alakult így. De félig tele van. Nagy sietségünkben elfelejtettük. Ez nem azt jelenti, hogy többi vendégünket természetesen kevesebbre tartjuk. Farkas Szilárd kollégával, Fehérvár Média Centrum szerkesztője, illetve Beke Zsombora, Feol sportújságírója, akiket sok szeretettel köszöntök. Hát Tomi egyébként nem csak itt a stúdióban, vagy itt most először, de Fehérváron azért visszatérő vendég, amióta távozott is, mert például tegnap ugye ennek az új sportportálnak a munkatársaként dolgozott azon a meccsen, amelyről most nagyon sokat fogunk beszélni valószínűleg ebben az adásban, de előtte egy kérdés, hogy vagy, mit kell tudni az új munkahelyedről, hogy érzed magad, és mit látunk tőled? Jó, köszönöm szépen, nagyon élvezem a munkát, ugye. Videós újságíróként vagyok ott, ez azt jelenti, hogy videózok, meg vágok, meg kérdezek, meg néha írok, ebből egy picit kevesebbet mondjuk, mint talán amennyit szeretnék. A fotósainknak nem mondjátok el, Kis Lacinak meg Simon Erikának, de néha fotókat is kell készíteni, úgyhogy nagyon jó, most már több mint egy hete ugye elindultunk, picit olyanok vagyunk, mint úgy érzem magam, mint annak idején érezhetik magukat a Forma 1-ben az energiaitalosok, hogy megérkeztek a Forma 1-be, hogy a többiek már régóta ott voltak, és hát szerettek volna nyerni, most mi is így vagyunk ezzel, hogy itt vagyunk, a többi csapatnak már ugye nyilván vannak szurkolói, meg ismerik őket, mi meg itt ilyen gyakorlatilag ifjú titánokként, és tényleg mondhatom, mert nagyon sok fiatallal, sok fiatal tehetséges újságíróval dolgozhatok együtt, hasítunk bele ebbe a piacba, és hát szeretnénk nyerni. És hát az energiaitalosok is ugye emlékezhetünk, hogy előbb-utóbb nyertek. Mi bízunk benne, hogy egy picit hamarabb. És a saját részemről meg annyit, hogy itt mondtam viccesen a kollégáknak, hogy tényleg élvezem az új munkahelyemet, annyi van, hogy néha meg kell nézzek olyan mérkőzéseket is, amiket ugye nem szeretnék, sokszor olyannak a kárára, amit szeretnék. És hát nyilván a fehérváriságomat azt próbálom egyáltalán nem megtagadni, sőt, tehát hogy nyilván itt vagyok helyben, és hála Istennek itt azért a fehérvári sport az tud annyit bőven, hogy heti rendszerességgel a sportál.hu-n legyen fehérvári tartalom, legyen szó jégkorongról, labdarúgásról, nyilván kosárlabdáról, a próbaidőszak alatt ugye gyakorlatilag végigforgattuk az öttusa Európa-bajnokságot is, tehát kézilabda, minden, ami szóba jöhet, és fontos, az nyilván az innét is fog majd menni, ezekről meg majd elsősorban nyilván én fogok beszámolni. Hát nagyon örülünk, és természetesen sok sikert kívánunk szakmailag minden tekintetben. Ugye a legnagyobb és tényleg a legrégebbi magyar bulvár médium a Blikk áll emögött, a portál mögött, ezt most csak azért mondom. Hát a Blikk kiadója, a Ringier, ugye? Igen, tehát csak ugye kettőt azonosítják. És most ezt csak azért mondtam, mert tudjuk jól, maga az online világ is olyan, illetve hát a bulvár meg pláne, hogyha olyan dolog történik, ami valóban egy kicsit talán extrém, kicsit talán felháborító, vagy éppen ellenkezőleg nagyon cukiság, az hozza ugye a megfelelő kattintásokat. És a tegnap este ugye olyasmi történt, amiről például videós formában épp ez az emlegetett Kaiser Tomi által is képviselt sportál számolt be, pont a te felvételeden. Úgyhogy akkor most erről fogunk beszélni, nyilván erről beszélnénk akkor is, hogyha Tomi nem lenne itt. A MOL Fehérvár, amely állandó, és hát mostanában sajnos megint nem pozitív kontextusban emlegetett
vendége ennek a műsornak, tegnap kikapott az Újpesttől, azok után, hogy pénteken ugye egy-egyet játszott az Alegerszeget, tehát két hazai meccsen sikerült egy pontot szerezni, ami önmagában eléggé baj, és hát a csapat jelenleg negatív gólkülönbséggel, ötvereséggel, 10 fordulóból 8. helyen áll a magyar bajnokságban. De a meccs után történtek igazából érdekes dolgok, úgyhogy szeretném, hogy ezt te is elmondanád, hogy hogy láttad. Egyrészt ugye a vidi szurkoló tábora, hát az ultráktól, hogy mondjam, hagyományosan bevett módon rossz szereplés esetén előfordul, hogy le akarta vetetni a meszt a csapattal. Most erről lehet véleménye valakinek, én nem szeretem, az efféle nagyon szélsőséges és nagyon mindegy, talán önmagukra kicsit túlzó jelentőséget tulajdonító gesztusokat. Ugyanakkor azt hozzáteszem, hogy a szurkolók ellentétben a csapattal tényleg ebben a szezonban is ugye maximálisan teljesítenek, ezt el kell ismerni. Pont ezt akartam egyébként mondani, hogy a pénteki mérkőzés, az Alegerszeg ellen találkozó után is fölcsendült az a bizonyos rigmus, aminek csak a végét lehet idézni, hogy gyenge, tehát nagyon gyenge. Durván tessék... gyenge. Igen. De előtte 90 percen keresztül megállás nélkül tényleg az RBD, a Vidi ultrái, és tegnap is. És tegnap is volt, hogy fölerősödött menet közben egy-egy ilyen rigmus, aztán váltottak újra szurkolásra. Sőt, ugye az első félidő közepén egy Molinót is kifeszítettek, szintén némi kritikát megfogalmazva a játékosok irányába, de emellett tényleg végszurkoltak. Tehát itt most nem arról van szó, hogy van egy tábor, amelyik kiáll a meccsre anyázni, és a végén leveteti a meszt a csapatról, hanem igenis itt van egy nagyon erős mag, aki ott áll az együttes mögött, és erre lehetne szerintem egyébként alapvetően meg kell is támaszkodni egy csapatnak, az utóbbi időben nem sikerül, és igenis én azt gondolom, hogy a tegnapi mérkőzés után ez belefér, tehát én nálam ez belefér, tehát azért Olaszországban ennél sokkal durvább dolgok vannak. Lehet, hogy ez is csak a kezdet, ráadásul ugye a tegnapi győztes ellenfél, az Újpest játékosai is megtapasztalták már ezt a szezonban, amikor ugye az ősi ellenségtől kaptak. Igen. Hát igen, itt kezdődik az érdekes dolgok. Egyrészt, hogy felhangzott ez a vedd le a meszt rigmust, amire a csapat ugye fölsorakozott ott a 16-os magasságában, és mint a rossz diák a nebuló előtt ilyen leszegett fejjel szégyenkezve hallgatta, csak éppen nem fogadott szót neki. Nem tudom, hogy ez hogy minősítsük, hogy ha megértjük az ultrákat és a szurkolói elkeseredettséget, akkor automatikusan el kell ítélnünk azért a játékosokat, amiért ezt a valóban megalázó gesztust nem tették meg. Tehát nem vették le a meszt, és nem hagyták ott kiterítve, és nem vonultak be félpucéren az öltözőbe. Én olyan rég volt, amit még hagyd mondjak ehhez egy mondatot, aztán bocsánat, jöhettek ti. Én szerintem, ha azt a videót, amit én készítettem, azt megnézzük, és elemezzük egy picit azt, hogy mi történik a játékosokkal és a játékosok között. Ott egy dolog föltűnhet szerintem mindenkinek, hogy nincs a csapaton belül egy olyan vezér, aki magára vállalná azt a szerepet, hogy gyerekek, akkor most oda megyünk, vagy levesszük a meszt, vagy nem. De az, hogy 20 méterre megállok a szurkolóktól, megnézem őket, lehajtom a fejemet, és bemegyek az öltözőbe, szerintem ebből le lehet képezni azt, hogy tulajdonképpen sok minden mellett mi az, ami hiányzik a mai Vidiből. Egy igazi vezér, egy a Vidinek a Szalai Ádámja, vagy tényleg amikor az Újpesten levetették a meszt, ott is voltak kette-hárman, akik rögtön mentek gyakorlatilag a szurkolókhoz az Újpest-Vadi 06-os mérkőzésen, és levették a meszt. Tehát ott is volt egy vagy több olyan vezér, aki azt mondta, hogy gyerekek, most oda megyünk le. Ennek a csapatnak jelen pillanatban nincs vezére. És arról nem beszélve, hogy mielőtt oda mentek a játékosok 20 méterre a tábortól, előtte ott a kispadon egy csoport ücsörgött, a Fiola meg a Stopira ott a félpálya közepén ott áldogált, tehát ott is eltelt vagy 10 perc, mire a Fiola szólt, hogy akkor most oda kéne menni, legalább valami ennyire közel. Tehát én ezt sem értettem, hogy rögtön oda kellett volna menni. Nagyon sok mindent megmutat ez, nem csak az, hogy ilyenkor nincs vezér, mert nyilván nem akkor kell vezér, amikor meg van szégyenítve a csapat, és valakinek magára kell venni a balhét. Ha lenne ennek a csapatnak olyan vezére, amilyen Juhász Roland volt nyilván a pályán, tekintélyben, nagyon sok mindenben, meg lehetne mondani korábbi egyéniségeket,
akkor az is lehet, hogy nem így szerepelne. Mert ez a vezérhiány azért ez nem abban jelentkezik elsősorban, hogy a balhét nem viszi el valaki egy személyben, na, hanem pályán, hogy a pályán, nincs, aki igazából. Tehát ami Zsombor mond, hogy kis klikkekben beszélgetünk, dumálunk, szégyenkezünk akár, de senki nincs, aki összerántsa ezt a csapatot. Ennek a pályán szinte nagyobb a látványa, mint ilyenkor ezekben a történetekben. Igen, nekem az a véleményem, hogy a szurkolónak ugye meg lehet a véleménye, hiszen 12. emberként buzdítja a csapatot, és ugye azt látjuk, azt halljuk, hogy rajtuk nem múlna egy jobb szereplés, mivel a szurkoló először a jó teljesítmény kapcsán azt mondja, hogy hajrá fiúk, szép volt fiúk, aztán amikor ez nincs meg, akkor hát még mindig azt mondja, hogy hajrá fiúk, és ez megy egy-két meccsen keresztül, de aztán már azt fogja mondani, hogy durva gyenge, aztán meg már azt fogja mondani, és ez az utolsó verzió szerintem egyáltalán senki nem akar elütni, ők se jó kedvükbe mondják, hogy vedd le a meszt, és ezt nem azért mondják szerintem, hogy tényleg vedd le a meszt, hanem ez már az elégedetlenség kifejezésének az utolsó fázisa, és a fórumokon lehet olvasgatni, hogy most már jó lenne, és nagyon sokan lájkolták ezt a hozzászólást, én nem annyira értek vele egyet szerintem, de ti véleményetek mi arról, amikor valaki szurkolók közül azt írja, hogy most már jó lenne, ha kiállnának a vezetők, és elmondanák, hogy mik a célok, meg mik a tervek. Tehát ennek semmi értelme nincs, hogy valaki kiálljon, és azt mondja akárki a vezetőség részéről, hogy hát nem ez volt a terv, hanem a terv az, és a cél az. Tehát itt már nincs. Itt nem elmondani kell, hogy mit kell csinálni, hanem itt most már tenni kell valamit. Azt gondolom, hogy ott tartunk, és a szurkolók is erre várnak, hogy ilyen dolgok ne valósulhassanak meg még egyszer, mert ahhoz is joguk van, hogy ne jöjjenek ki a meccsre. Hozzáteszem, hogy szerintem ezután is ki fognak járni, mert nyilván mindenki a jó eredményre kíváncsi, és azt meg fogják várni. Ezért vannak a szurkolók. Én szerintem egyébként az lehet az ott esetben nagyobb probléma, hogy vagy nincs egyértelműen kimondva, akár a játékosok előtt is, hogy most ők miért vannak itt, hogy mi a cél, vagy nincs elégszerrel, vagy nincs megfelelően a tudomásukra hozva. Mert tényleg ez azért ki lehet mondani, hogy Magyarországon a lehetőségeket tekintve a Fehérvár, a Ferencváros mögött a második vagy a harmadik helyen áll. Ez biztos. És ugye, ha már itt van Zsombor, akkor ugye a hokinál ez mindig téma volt, hogy Ocskai Gábor, amíg ugye ő vezette a klubot, ő mindig elmondta, hogy anyagi lehetőségekben, tudom, 12 csapatos ebben, hogy akkor még így hívták, ez az együttes a 11. helyen áll, éppen vagy a Dornbirn, vagy a Ljubljana volt anyagiakban a csapat mögött, és mégis sikerült e fölé menni. És ez, ami engem borzasztóan zavar a Vidinél, hogy ez a csapat a magyar szinten egy nagyon jó lehetőségekkel bíró együttes, és nem sikerül egyszerűen túllépni ezen. És én nem... És, tehát Mihály Borisz egy végtelenül szimpatikus ember, egy nagyon-nagyon normális vezetőedző, akinek egyébként tényleg föl lehet tenni kérdéseket a sajtótájékoztatón, de én nem gondolom, hogy ő egy olyan edző és egy olyan jelölt volt erre a kispadra, aki első számú. Hát az jelölt helyzet, volt, mert igen, hogy... Nagyon sokat beszéltünk ugye a keret erejéről, de most abba kapaszkodva, amiket ti mondtatok, én azt gondolom, hogy tehát egy szint a játékosok szintje, és azt látjuk, hogy nincs a pályán vezéregyéniség. Abból, amit láttunk a meccs utáni jelenetekből, arra következtetek, hogy az öltözőben sem nagyon lehet igazi vezéregyéniség. A játékosok fölött van a klub szakmai vezetése, elsősorban az edzők. Nagyon gyenge kezűnek érzem az edzőt. Fölötte van ugye az a klubigazgató, aki összeállítja a keretet. Itt el lehet követni szakmai hibákat is nyilván. Sallói István volt itt többször a vendégünk, mondta, hogy milyen nehézségei vannak egy nyerő típusú keret összeállításának. Ott inkább azt gondolom, hogy tényleg a kiválasztásban lehet, hogy körülmények által meghatározva, de vannak szakmai hibák, és még feljebb is van egy szint, az egész klubnak ugye a tulajdonosi vezetése. Én azt látom, hogy ebből a 4 szintből minimum 3-ban jelenleg nincs vezetve a MOL Fehérvár, és ez nagyon-nagyon erősen meglátszódik a pályán. Tehát amikor az öltözőben, a pályán, a szakmai stábban és a klubvezetésben nincs meg az egyértelmű, szigorú követelmény, koncepció és következményrendszer, akkor ez lesz. Aztán a szurkolók mérgesek meg kiabálnak, és mindenki nézi a köldökét, hogy hát most én rontottam el, hát én focizok, én megteszem a magamit. Az edző azt mondja, hogy hát összeraktam a csapatot, van, aki sérült, van, aki most újra visszatér. Mindenki széttárhatja a kezét, de nincs ez a klub egyszerűen kézben tartva és vezetve. Teljesen nyilvánvaló, amit Tomi mond, hogy itt a Fradi mögött még mindig itt vannak a legjobb körülmények, gondolom a legjobb fizetések is, senki nem panaszkodhat arra, hogy itt ne lehetne
focizni, és vannak olyan játékosok, akik azért ezzel a klubbal Európa Liga csoportkörben voltak, bajnoki címeket, kupagyőzelmeket nyertek, és most ők rajtuk is azt látjuk, hogy ilyen elveszett, tenglengő emberek a pályán. És ez a szomorú, hogy tényleg vannak rutinosabb játékosaink, Fiola, Négos, Topira, akik eddig úgy tűntek, akár Nikoliccsal, akár Juhász Rolival, még anno, hogy ők tudnak vezéregyéniségek lenni az öltözőben, a pályán is azon kívül. Most meg, oké, hogy Fiola intett, hogy menjenek oda, de hogy igazából ez nem látszik, hogy ezek a játékosok, vagy nincs kimondva, hogy mondod az öltözőben se, hogy akkor ők hárman, négyen rájuk kell hallgatni, vagy bármi, mert tényleg nincs vezéregyéniség sehol. És ha meg megnézzük a keretet, azért most már jelen állás szerint a második, harmadik legjobb keret a bajnokságban. A négybe ott kéne lennünk simán, maradjunk ennyibe, és sehol nem vagyunk, sehol. Figyelj, a négy szinttel kapcsolatban, amit említettél, szerintem most már az a következő lépés, hogy valakinek vállalnia kell a felelősséget, vagy valakinek felelősen kell felelőst keresnie, és valami változásra szükség van. Tehát itt már nem elég az, hogy ez akár a négy szint összeül ennél az asztalnál egy-egy képviselő, és akkor megbeszéljük, hogy ez nem. Itt most már valamilyen olyan szintű változás kell, ami mentálisan is feldobja egy kicsit a csapatot, és aztán utána meg megint csak, ugye, amit mindig a műsorok vagy a szezonok elején elmondjuk, hogy hát majd meglátjuk, hogy mi lesz 3 mérkőzés vagy 5 mérkőzés múlva, de itt az, hogy változás kell, az már nem elvárás, hanem követelmény. Most 10 forduló ment le, tehát még az első harmada sem telt el a bajnokság. Nem mutatjuk, hogy akkora katasztrófa, vagy itt azért az előző szezonban, tavasszal Zsinórban 7 vereség volt, ugye a évforduló után, és akkor azért nagyon közel volt a vége ahhoz, hogy már tényleg ilyen kieső jelölt, meg ilyen kifejezések hangzottak el. Akkor érkezett Mihály Borisz, a csapat, akkor azt lehetett hallani, hogy azért az öltözőn belül is volt egy kis rendrakás, kicsit kibeszélték, kicsit kiüvöltözték magukat, és jött egy olyan szezon vég, amiből aztán lett végül is nemzetközi szereplés, még ha némi szerencsével is. De bocs! Én akkor is azt mondtam, hogy nem kéne a nemzetközi szereplés, és szerintem lehet, hogy picit most is ennek issza a levét a Fehérvár. Abból olyan nagyon sok azért nem volt, de igen, sokszor kibeszéltük, hogy nyilván sokat jelentett volna, hogyha mondjuk a Köln ellen tovább jut a csapat. Álltam tegnap a Mixzónában, és ugye ott úgy van a Vidipány, hogy azért hallasz kifele az öltözőből nótákat, és melyik öltözőből ezt nem tudom, az egyikből jött a Stayin Alive. Én akkor bízom benne, hogy ez azért Fehérvárra lesz majd, ha Vidire igaz. Meglátjuk, de akkor, amikor Mihály Borisz edző lett, és edző maradhatott a nyáron, abban ugye az a játszott szerepet állítólag, hogy hát itt a szezon végére kicsit összeállt a csapat. Én már akkor is, és most is őszintén szóval azért kételkedve vagyok a tekintetben, hogy ebből mennyi volt az ő szerepe, és mennyi mondjuk az akkor tényleg összezáró csapat és játékosoké. Nem fogunk minden adásban arról beszélgetni, hogy kell-e edzőváltás a Vidihez, mert gyakorlatilag visszatérő kérdés. Most ránézek de... azért, jó? Csak azért vettem elő a telefon, megnézem, mert én nekem van azért egy ilyen érzésem, hogy nem biztos, hogy itt a hétvégét majd Mihály Borisszal kezdi az együtt, és most gyorsan megnézem. Mert ő az, aki lecserélhet, ez nyilvánvaló. Amíg a Tomi megnézi, akkor annyit azért hadd mondjak el az én időmben, úgymond a Vidinél az volt a sorozatos rossz teljesítmény után, hogy a játékosok bezárkóztak az öltözőbe a vezetők, tehát az edzők nélkül, és ők tartottak egy körülbelül fél órás tanácskozást csak a csapat. Tehát itt, ahogy most mondjuk is, az edzők ilyenkor nem szólhattak bele abba, tehát a csapat összezárt, és ők próbálták egymás között megbeszélni, hogy mi legyen elsődlegesen először a rossz teljesítmények után. Az általad emlegetett Juhász vagy Nikoliccs nyilván olyan szintű tekintély és vezér volt az öltözőben, hogy itt nem is lehetett kérdés, hogy akkor, ha ők bezárják az ajtót, akkor ők ott akik megmondhatják, hogy mi történik, és valóban nem nagyon látjuk, hogy ez most a jelenlegi Vidiben ki lehet. Még Borisz az edző egyébként? Még nem jött ki közlem. De azt olvastam viszont, hogy Löw Zsolt lehet, hogy Stuttgartban. Ugye Stuttgartban kirúgták az edzőt, tehát Stuttgartban majd Löw Zsolt. Akkor ide nem fog edző. Jönni Löw Zsolt. Most ugye délelőtt ilyen 12:30 körül veszük fel ezt az adást. Ha véletlenül mire adásba kerül, változik a helyzet, akkor majd azt a híradásokból lehet tudni. A kérdés, hogy ez megoldás-e, de még akkor ne csak erről beszéljünk, hanem arról a másik tegnapi
eseményről, ami hát talán még annál is nagyobb vihart kavart, mint a csapat mezlenem vétele, mert volt játékos, aki levette a mezét azért, hogy elcserélje egy újpesti játékossal, és aztán felvéve az újpesti mez távozott a pályáról. Én nem voltam ott, ti láthattátok, hogy Zivzivadze valóban kimente, és Újpest mezben mente ki, és integetett az újpesti tábornak, ami hogyha onnan indulok ki, hogy ő ott játszott tavasszal, szerették, gólokat rúgott, ő is megszerethette a közeget, önmagában nyilván egy vesztes meccs után akkor sem mondom azt, hogy menjek ki, és pacsizzak, meg integessek az ellenfél szurkolói, miközben az enyémek egyébként épp a mezt próbálják levetetni a saját csapatommal. De hát Zivzivadzének ez a gesztusa, ez rettenetesen komoly vihart kavart, és megmondom őszintén, ebben viszont nem tudok nem egyetérteni azokkal, akik ezt erősen kifogásolják. Ugye Zivzivadzéval kapcsolatban, ugye Salló István is elmondta itt, hogy neki az volt a legnagyobb problémája, amikor ugye Nikolicssal voltak mondjuk párban itt támadók Fehérváron, és Kodró éppen sérült volt, hogy Zivzivadze játszott, nem rúgott gólt, 60. percben kinézett a kispadra, látta, hogy a Nikolics melegít, frusztrált lett, és nyilván hagyott kívánni maga után az itteni szereplése. Aztán ugye, amikor szóba került ugye Újpesten a lehetséges klubváltás, és az, hogy esetleg Kovács Zoltán ugye a Vidi volt sportigazgatója, Újpesten lesz sportigazgató, és ott már elkezdődött egyfajta, hát nem is azt mondom, hogy ilyen tulajdonosi váltás, de mégis annak volt az egyik jele, a hírek szerint, hogy Zivzivadze ugye Újpest elment. Azt tudjuk, hogy az Újpest tavasszal a második helyen végzett a tavaszi tabellán, és Zivzivadze elképesztően jót futballozott ott, és kialakult egy nagyon erős kapcsolat ugye az Újpestre visszatérő szurkolók és Zivzivadze között. És nyilván Zivzivadze visszakerült, őt marasztalták volna Újpesten, meg szerintem ő maga is maradt volna. Hát ott volt nem tudom, hogy valódi félreértése, ugye volt egy nyilatkozat, azt a magyar sajtó megfuttatta, hogy ő nem akarna visszajönni Fehérvára, utána az ügynek azt mondta, hogy csak félrefordították a szavait, de nyilván ez is része a történetnek, mert Igen, de hogy most itt van, visszahozták, én mondom, én nekem az én személyes véleményem, és ezt a tegnapi dolog is szerintem alátámaszt, hogy az Zivzivadze szívesen maradt volna Újpesten, főleg így utólag. Hogy visszajött, kapogatott lehetőséget, de szerintem egyértelmű, hogy Borisnál Kodró az első számú támadó, és pont ez ennek volt szerintem a tegnapi, egyébként egy elítélhető üzenete, mert az, ami történt, hogy kiment a vereség után az Újpest tábor elé integetni. Én azt bevallom őszintén már nem láttam, mert gyorsan töltöttem föl a videót, ugye, hogy lássátok, hogy ő most ott meccs cserélt, vagy nem, de hogy ez egy olyan üzenete volt a Boris felé, a klub felé, a szakmai stáb felé, hogy gyerekek, látjátok, nem játszattok, kikapunk, én Újpesten jobban éreztem magam, én nem érzem magaménak feltétlenül ezt az egész történetet, én ennél jobb futballista vagyok, tehát csomó minden ilyet, de, és ebben tök igazad van, akkor sem megyek ki egy vesztes meccs után, a győztes csapat, ráadásul azt tudjuk, hogy hagyományosan a fehérvári újpesti szurkolótábor nagyon szereti egymást, ennek egyébként tennap sokan fültonú is lehettek, hogy egymást dicsérték a táborok, nem csinálok ilyet, én azt gondolom, hogy ennek nagyon-nagyon komoly következménye kell, hogy legyen házon belül, mert ha nem, akkor az újabb bizonyíték annak, amit mondtam az elején, meg kell nézni, nincs vezér, és akkor lehet, hogy nem csak a pályán belül, a játékosok között nincs vezér, hanem ennek az egész Mol-Fehérváros történetnek nincs vezér, aki azt mondja, hogy már pedig akkor az Zivzivadze kap egy x milliós büntetést, és ezt ki kell kommunikálni viszont. Tehát nézd meg a telefonodon most azt is, hogy nem a harmadik csapat, a második csapat edzéseit látogatja. Én ezt is el tudnám képzelni, hogy bármennyire is jó futballista Zivzivadze, ilyet nem lehet. Ilyet tényleg... Én csak ezt az egyet tudom elképzelni. Én azt gondolom, hogy ő ezzel azt akarta demonstrálni. A világfutballban is ismerünk egyébként Zivzivadzénál jóval jobb, meg nagyobb játékosokat, akik olykor a klub fölé helyezik magukat, és ők is mindig megkapják ezért a jogos beosztásukat. Mert... Volt az, aki nem. Hát, aki ugye egy hónappal később csatlakozik az edzésbe, meg az Instagram, meg a csajok, meg a social media fontosabb számára. De az, hogy ő tök mindegy, hogy mit akart üzenni, meg tök mindegy, hogy egyébként mennyire jogosak bizonyos sérelmei, ha ő azt akarta ezzel kiprovokálni, hogy őt innen elküldjék, és adott esetben Újpesten meg tártkarokkal fogadják,
Hát nyilvánvaló, hogy egy klubigazgató, egy tulajdonos helyében az első, amit mondanék, hogy akkor második csapat, MB3, és akkor Újpest helyett, nem tudom, Dunaföldvár a következő mérkőzés helyszíne. Iváncsa. De hát majd kiderül, hogy valóban következmények nélküli klubbe a Gólfehérvár. Azt azért ne felejtsük el, hogy ugye Budu nagyon nagy kedvence volt Kovács Zolinak, és ezért is találta meg szerintem legalábbis biztos, hogy közel van hozzá a helyét ugye Újpesten, ahol jól érezte magát, ezért is, mert befogadó volt a közeg, ugye Kovács Zoli által is nyilvánvalóan. A teljesítménye elfogadtatta őt, mint játékost a szurkolókkal. Én nem hiszem, és ez lehet, hogy csak az én véleményem, hogy rosszat akart a Vidinek és a Vidi szurkolóknak, csak éppen azt mutatta, hogy neki sokkal inkább otthona volt még abban a rövid időszakban is Újpest, mint az egész pályafutása során a Vidi, amit ugye nyilván nem lehet megcsinálni, és nem, sőt biztos, hogy nem ez volt a legjobb útja annak, hogy kifejezze azt, amit ő mondani akar, és biztos, hogy rosszul kommunikálta, de valahonnan azt meg kell és meg lehet érteni, hogy egy külföldi játékos nem azért jön a Vidihez, mert ő neki a Vidi az atyaúristen, vagy az Újpest az atyaúristen, hanem azért, mert ő focizni szeret, és ott szeret focizni, ahol tud is, ahol számítanak rá, és ez az Újpest volt, nem pedig a Vidi. Jó, csak olyat meg nem csinálunk, hogy még ha kimegy bratizni az újpesti szurkolókkal is, bevonul az öltözőbe, úgyhogy a fehérvári szurkolók felé sem nézett, tehát az összes játékos ott állt a kispadnál, várták, hogy most mi legyen, oda menjünk, ne menjünk. Cipzibe az meg fogta magát, és újpesti mezbe bement az öltözőbe. Hát én azért megbüntettem, hogy a lila-fehér mezt a piros-kék nadrágot, tehát ez esztétikailag is olyan ocsmány. Szerintem ott mindig lakatos, a szép érzéke. Lakatos Márknál föl lehet egyébként jelenteni, bár nem tudom, lehet, hogy ez az új divat, ezt majd esetleg Márktól meg lehet kérdezni. Teljesen jogosnak érzem azt, hogy a Zipzibadze rosszul érzi magát a Vidiben, és egyébként, hogyha most csak az ő helyzetét elemezgetnék, mondjuk ettől az affértól függetlenül, az a baj, hogy már nem lehet ettől függetlenül, akkor azt mondanám, hogy például az az edző, aki látja, hogy egy csatár, aki itt nem kapott lehetőséget egy másik klubban szárnyal, utána visszajön az Európa Liga selejtezőjében rúgott 6 gólt, amikor becserélték, vagy kezdőként játszott, szinte mindig betalált, megpróbálom betenni. Tehát akkor a klubigazgató, aki látja meg, ezt a... De Kodró meg szintén ugye most Kodró a bajnokságban. Annyival nem volt jobb. Csak azt mondom, hogy Kodró is ugye a bajnokságban most a 6 gólnál jár, 10 mérkőzés alatt, az nem egy olyan rossz mérleg. Hát főleg, hogy 10 gólt rúgott összesen a Vidi az egész szezonban, tehát gyakorlatilag épp, hogy kijön az egy gólos meccsenkénti átlag. Vagy kiszámolom 10 gólt. Ott körül. Tehát ez egy nehéz kérdés, nyilván az edzőnek is, kapkodást is érzek ebben. Az sem könnyű helyzet, és nyilván Salu István úgy volt vele, hogy nem fogja megmondani az edzőnek, hogy kit kell játszatni, de hát ő azt érzékeltette, amikor itt volt és beszélt is erről, hogy tényleg Zipzivadzének a bizalom kell, nem az, hogy akkor becserélem, amikor ég a ház, és 20 perc alatt kellene neki megmenteni, vagy lecserélem, amikor éppen nem rúggolt, és akkor megint nem jutott neki elég bizalom. Úgyhogy ez egy nehéz kérdés. Jó, hát csak én erre mondom azt, hogy oké, hogy egy bizalom kell, de azért nem egyedül van. Tehát, hogy ebben a csapatban, most azt meg nyilván nem lehet csinálni, figyelj, gyere öreg, akkor megkapod a bizalmat, az se baj, ha 6 meccsen nullázol, mert hát ha a hetediken meg lősz egy mesterhármas, tehát ez nyilván nem így működik, nem véletlenül. Tehát most az, hogy Boris Vidi szintű edző vagy nem, az szerintem talán nem kérdés, hogy nem, de nyilván neki van a fejében egy döntés, hogy mi alapján nevezi Kodrót rendszeresen inkább a kezdő csapatba, vagy az utóbbi időben, vagy mi alapján rakja be éppen Zipzivadzét, tehát hogy... Azt a lehetőséget játszott el egyébként tegnap Zipzivadze edzel, hogy például a szurkolók öt követeljék a csapatba. Mert mondjuk egy ilyen meccs után, vagy ilyen állásnál, hogy 8. a Vidi és képtelen nyerni és nem rúg gólt, lehet, hogy az lett volna a szurkolók követelés az edző, meg a klubigazgató felé, hogy hát ott ül nekünk a grúz válogatott csatárunk, aki egyébként a válogatottjával ugye feljutott a Nemzetek Ligájából egy osztály, tök jó formában van, rugdosta a gólokat az Európai Kupában, miért nem teszitek már be? Erre fogja magát és kisétál az ellenfél táborához szeretett rohamot kapni. Nyilván innentől kezdve ő teljesen elvágta magát, és hogyha 6 gólt rúgna most az MB3-ban egy meccsen, akkor sem mondaná senki, hogy ő neki kell ide visszajönnie, de majd meglátjuk, hogy ebben az ügyben mit hoz a jövő. Sőt,
ezzel még lehet, hogy azt ért el, hogy mondjuk legközelebb, ha becserélik, vagy kezdő lesz, vagy ha gólt rúg, és ki fogják fütyülni a fehérvári szurkolók. És mit jelent még az, hogy ugye Újpesten is jól teljesít, a válogatottban is jól teljesít, mindenhol jobban érzi magát, és komfortosabban, és eredményesebben tud szerepelni, mint a vidében. Itt is jól érezte magát, amíg játszott, amíg kezdő volt. Tehát szerintem ebben nincs vita. Ő egyszerűen ezt a másodhegedű szerepet nem tudja elviselni, viszont ahhoz meg nem egy ilyen szintű csapatban kell futballozni, mert egy Fehérvárban kell, hogy legyen 2-3 olyan támadód, aki konkurencia. Akkor tényleg el kell menni Újpestre, ahol már bocsánat, nem megbántva az újpestieket, de vakok között félszemű a király. Mert ez az újpesti keret, tényleg, ez egy nagyon gyenge keret. Tehát itt tényleg Zivzivádze, meg Onohó kilógtak a tavasszal fölfelé. Hát kérdés, ugye erről is sokszor beszéltük, hogy aki Magyarországra jön légiós, mondjuk olyan szintű klubba, mint a MOL Fehérvár, ahol ki van mondva nemzetközi kupaszereplés, mint elvárás, az azért jön, hogy esetleg majd ott magasabb szinten is megmutassa magát. Zivzivadze marha jól érezheti magát Újpesten, meg nagyon sok puszit kaphat meg ölelést, de hát valószínűleg ott el is ássa magát akkor, ha csak most az Újpest nem nyeri. Nem mondok semmit, mert ebben a magyar mezőnyben aztán nincsen kirívóan rossz, meg kirívóan jó csapatok, az egy Ferencvárost kivéve, tehát még az is lehet, hogy ez az Újpest ezzel a kerettel majd megint kupagyőztes lesz és mehet a nemzetközi porondra. De hát valóban azért ezt jelenleg szakmai motivációnak tekinteni, nem tudom, hogy egy külföldi csatár látja ezt. Meg talán az alázat hiánya az Zivzivadzén. Az emlékezzünk vissza, Nikolic hogy kezdte a fehérvári pályafutását. André Alves mögött kimondott a második számú csatáron. És Nikó nem bedurcizott, meg nem bevágta a hisztit, hanem akkor igenis letette az asztalra, hát kapott 20 percet persze. Akkor. Az alatt rúgott egyet vagy kettőt, de később is akár volt az, hogy a Torgelle kezdett, amikor együtt játszottak az Európa Ligában. Ott se sértődött be a Nikó, oda rakta, lerakta a teljesítményét, és ő kezdett. Hiszen és a Zivzivadzében pont amit mondtál, hogy nem be kell sértődni, hogy most épp nem kezdett, hanem igenis, akkor még jobban oda kell rakni magát, még jobb teljesítményt kell nyújtani, és alázatot kell mutatni, ami nincs meg. És ráadásul az a szörnyű ebben, hogy most gondoljunk már bele, hogy tényleg azért most az utóbbi időben néhány pálya az elmúlt években előtérbe került, akár tényleg az ápolók, a tanárok, a kukások, így van. Hát most gondoljunk már bele, hogy te töredékpénzért, mint Zivzivadze, teszik és csinálják a munkájukat. Zivzivadze meg, most itt nem tudom mennyit keres, de nyilván millió fölötti a fizetése. Kicsit ebben a tanárok fölött. Igen, ebben így, kicsit egy tanári kar fölött. Akartam mondani. És nehogy, te gyereke, nem áll. Tehát ez olyan fölháborít, és most főleg. Tehát tényleg, és visszautalok akkor Szalai Ádámnak a pótselejtezős monológiára, pont ez volt az a gyerekek, hogy itt van egy rohadt szar év, és ez a mostani, ez majd még szarabb lesz. És akkor ilyet csinálok, miközben hó végén érkezik, vagy hónap elején egy olyan utalás a számlámra, ami tényleg egy teljes tanári kart egy közepesebb iskolában befednek, és akkor én elkezdek durcizni, meg sértődékeket, tehát hogy tényleg még egyszer, a tanárok, akik aztán tényleg sértve érezheti magukat, és bemennek és tanítanak. A nagy része. Hát az a helyzet, hogy egyébként nyilván ebben igazad van, valószínűleg Zivzivadzének erről fogalma sincs, valószínűleg nem is mondja el neki senki, mert lehet, hogy egyébként nem egy grúz vagy georgiai csatárnak kell feltétlenül tudni a magyar valóságot, hogy ez egy szar év lesz, és mindenkinek sokkal nehezebb lesz az átlagembereknek, a legtöbb országban a szurkolóknak, abba szerintem nincs különbség sem Georgiában, sem Magyarországon, sem Ausztriában, sem Franciaországban. Tehát, hogy ez nyilván ez így van, mindenkit innen, másképp fog érinteni. És innen nézve lesz egyébként egy máskor talán túl teátrális, és más esetekben általam sem kedvelt gesztusból, ebből a bizonyos mezlevételből a szurkolók részt szerintem teljesen jogos. Úgyhogy én is azt mondom, hogy ha még ezt is bevosszuk, ezt a szempontot, hogy valóban mit jelenthet ma egy pénzét, idejét, például a csapatra áldozó szurkolónak, aki elmegy Kölntől kezdve, nem tudom, Szabolcs-Szatmár megyéig a Vidivel, hogy mit jelenthet, hogyha azt látja, hogy egy játékos vonogatja a vállát, meg láthatólag nem izgatja azt, hogy kikap a csapata. Ez teljesen jogos számon kérés szerintem. Egyébként én ugye szeretek a fórummal dobálózni, és volt megint egy érdekes hozzászólás, hogy egy Kecskeméten a lakó hölgy, aki Fehérvár szurkol, azt írta, hogy én a legtöbb mérkőzésre lejárok Fehérvárra.
De most már azon gondolkodom, hogy nem fogok lejárni Fehérvárra, hanem kimegyek a Kecskemét meccsére, és majd jól megnézem azt. Hát a második helyedet. Mivel második helyen áll a csapat, és valószínűleg sokkal jobb, több pozitív érvényben lesz részem ott, mint hogy mutat folyamatosan. Tehát azért, amikor azt nézzük, hogy a Kecskemét második helyen áll a bajnokságban, tehát lehet itt relativizálni a Vidi keretének az erejét, de könyörgöm, ez a Kecskemét, amelyből még az NB2-ben jól játszó játékosait is elvitték. A Diósgyőrben játszik inkább a góllövő csatáruk, nyilván sokszoros pénzért az NB2-ben, mert nem akart az a Kecskemétben maradni, és ez a Kecskemét második. Na mindegy, hagyjuk is, meglátjuk, hát tényleg nem tudom, mikor adásba kerülünk, addigra történik-e valami a Vidi házatáján, de beszéljünk más csapatokról is a hátralévő mintegy 10 percben. Bár ott is van olyan, akiről sok jót ezen a hétvége alapján nem tudnánk mondani, de azért egy nagyon extrém jó példát szeretnék, mert nem tudom, hogy tiért láttatok-e. Én láttam és nem hittem el, ugye ez a kosárlabda mérkőzés. 106-39 lett az eredmény. Szerintem, ha mi négyen kiegészülve, nem tudom, Halász Pistával innen a kamera mögül kiállunk az Alba Fehérvár ellen, akkor sem kapunk ki 70 ponttal, mert jó, minket megszállnak nyilván, és akkor esetleg... Jóba vagy egy-két játékos, ne dobjatok már annyit. Persze. Tehát, hogy, de mi meccs volt ez, de tényleg? Ez teljesen hihetetlen mérkőzés volt. Ugye a második negyed úgy kezdődött, hogy előtte egy perccel még ilyen 3 pont volt a különbség, és az első negyed utolsó percében 3 triplát bedobott az Alba, azzal lett akkor így 12, és mondtam, hogy jó, hát ilyen jó széria van, de Pakson is vezettünk 20-szal, nehogy elhiggyük, majd most 3 tripla miatt megvan nyerve a meccs. És akkor a második negyedben dobott azt hiszem 8 pontot az oroszlány, de úgy, hogy az első felében a negyednek egyet se. Hát mondom, még ilyen is van. Tehát láttunk már ilyet, hogy egy csapatnak egy negyedben nem megy. Az más kérdés, hogy szünetben így is 25 pont volt a különbség, de ami azután történt, tehát hogy 4 negyedből 3-ban ne dobjon 10 pontot egy egyébként 3 légióssal felálló csapat, tehát nem arról volt szó, hogy most tényleg ide jöttek a junior keretükkel. És ők megverték a körmendet az első körbe. 104 pontot dobva. Tehát 65 ponttal dobtak többet a körmennek, mint itt Fehérváron. De nyilván ez egy extrém eset, tehát el nem tudom képzelni, hogy még egyszer akár az megtörténik velük, hogy 50 pontot ne dobjanak. De nyilván inkább arról kéne beszélnünk, most akkor ez az Alba lesz-e olyan jó, nem fogja megnyerni 70 ponttal a meccseit, ez nyilvánvaló. Csak nehéz kiindulni két olyan meccsből, amelyikre az egyiknél vezettél 20 ponttal és lefagytál és kikaptál, a másikon meg gyakorlatilag, mint egy ifi meccse lett volna, dobsz 60-nal vagy 70-nel többet az ellenfélnél. De tavaly hasonló volt, csak fordítva. Nem? Most jó, nem voltak ilyen tükörsima győzelmeink, de itthon is, meg néha idegenben is vezettünk 20 ponttal, nem nyertünk. Ugye akkor tavaly hazai pálya volt az, ami ugye viszonylag csapnivaló volt. Volt itthon 6 vereségünk legalább. Hát most meg majd most lehet, hogy ez fordul, hogy végre itthon leszünk nagyon-nagyon jók. Nekem az volt a legmeglepőbb a mérkőzés után, a nyilatkozatuk után, hogy ugye az oroszlánynak a vezetősége egy nyílt levélben bocsánatot kért a szurkolóktól, elnézést, tehát mondom, na hát így kell valahogy csinálni. Hát nem egy Gólfehérvár, nem? Ezt akartam mondani, hogy talán a Vidinen is lenne ennek értelme, de amit abban írtak, hogy és azért azt hozzá kell tennünk, hogy az egyik játékosunk sérült volt. Na akkor nem is olvastam tovább. Azért a magyar sporthalló segélyekor visszajön. Igen, egy kicsit visszajött, hogy elnézést kérünk, de hozzá kell tennünk, hogy azért az egyik játékosunk sérült volt. Az történt, igen, van egy amerikai légiósuk, aki egyébként nagyon jól játszott a körmende ellen, és négy keze van, és egyszerre 3 posztó Vezér, bocsánat, rugóztunk itt ezen a kifejezésen, azt írták a közleményben, vagy a szurkolók, hogy a vezér hiányzott, nem tudom, hogy egy frissen igazolt légiós azonnal vezére, nyilvánvalóan ezt nem magyarázza. Kikaptak volna, mert valóban kevesen voltak, és hogyha most 30 ponttal kikapnak Fehérváron, akkor mondhatják, hogy na hát sajnos volt egy sérültünk, meg hát nem úgy sült el ez a meccs, meg egyébként is persze erősebb csapat az Alba, csak nem tudom, ti emlékeztek-e, itt néztük meg, ugye, amikor Német Krisztián kollégákból hirtelen hívő ember lett, amikor tavaly a Smith az utolsó másodpercben félpályáról dobott egy kosarat, azzal vertük az oroszlányt, ugye Krisztián akkor ordított el 8-szor, hogy úristen, meg te jóisten. Ugyanez az oroszlány volt. Aztán dal született belőle. Úristen, ki ez a srác? Tényleg. Igen. Szóval nehéz megvan. Én egyébként ezzel együtt azt mondom, hogy az idei Albától azért joggal várhatunk el szép eredményeket, de hát most már kicsit óvatosan a elvárásokkal. Jó, hát a két meccs alapján, de nyilván az igazolások szerintem
úgy nagyjából ülnek. Én még nem láttam idén meccset, de egyébként pont az igazolások miatt nagyon kíváncsi vagyok, és nagyon vágyom arra, hogy kimenjek. Tehát nyilván kétszer, szerintem itt is meg kell várni a 10 fordulót, mint a MOL Fehérvárnál, hogy valamit kristálytisztán lássunk, és reméljük, hogy ott valami sokkal-sokkal szebbet fogunk látni. Figyelj, én egyébként optimista vagyok. Az lesz majd egyébként szerintem egy érdekes kérdés ebben a bajnokságban is, mint ami annak idején az első Covid időszak alatt volt, hogy mennyire tud rendesen végigmenni ez a mostani szezon, abban a tekintetben, hogy én nagyon bízom benne, hogy első osztályú csapat nem fog visszalépni a bajnokságot, ugye itt a rezsi árak miatt, ugye ennek kapcsán ugye a kosárlabdázók szövetsége kiadott egy közleményt, ami hát gyakorlatilag azt jelenti, hogy bárhol, bármikor, bárkivel játszhatsz mérkőzést, és adunk érte pontot. Szóval ez is önmagában azért elég szürreális, és megint, innen vissza lehet kötni Zizi Hádzira, hogy amikor tényleg arról van szó, hogy mondjuk harmadosztályú futballcsapatok szűnnek meg, vagy lépnek vissza a bajnokságtól, amikor tényleg első osztályú kosárlabda csapatoknál, én biztos vagyok benne sajnos, hogy lesz probléma a villanyszámnak kifizetésénél, akkor nem megyek ki egy vesztes meccs után az ellenfél szurkolóhoz, meg nem sértődök meg, mert kiváltságos helyzetben vannak a kosárlabdához képest is, ahol azért szintén nem lehet azt mondani, hogy tanárfizetésekért játszanának a játékosok, de én erre kíváncsi leszek, hogy is nagyon bízom benne, hogy végig tud menni a bajnokság, nem minimális anyagi problémákkal, nem azért pukkad majd ki egy csapat, mert el kellett küldeni az összes légiósát, tehát ilyen szempontból azért mindenképpen érdekes lesz. Én abban bízom, hogy azért itt Fehérváron ebből probléma nem lesz, és akkor lehet egy szép szezon, hiszen nyilván aki nyer a végén majd, aki bajnok lesz, az úgy szeretné nyerni, hogy ez egy teljes értékű, teljes szezon lesz, és ne azt mondják a végén, hogy fia, azért nyertél, mert itt tudom én, a körment meg a Szolnok ki. De ezt fogják mondani, de a vesztesek úgyis ezt mondják. Jó, de hogy ne pukkadjanak ki, és akkor nem lehet reálisan erre, vagy valóság alapra hivatkozni. Azt nem tudom, hogy igaz-e, Zsombor, te tudhatod, hogy az energia ár és a hokisokat esetleg annyiban nem érintő, hogy ők még egy olyan szerződéssel bírnak, ami jelenleg ugye még egy korábbi áron biztosítja a csarnoknak az energiát. Nem tudom, hogy így van-e, de az biztos, hogy ha én már meg úgy tartunk, tudom, hogy így van. Tehát úgy tudom, én úgy tudom, hogy a hokisoknak van egy olyan szerződésük, hogy az idei évben, vagy ebben a szezonban még nagyon-nagyon jó áron kapják az energiát, úgyhogy itt majd a jövő akkor lesz a kérdés. Ezen nem fog múlni, mondjuk a forint árfolyam azért az összes légióssal rendelkező klubnál okozhat problémát, mert lehet, hogy az a, nem tudom, most csak egy egységárat mondok, az $1000, amiben egy kosaras kerül, az kicsit kevesebb volt még nyáron, mikor aláírtuk a szerződést, mint manapság. Viszont akkor tényleg a hokit hozva ide a műsor végére, ők most egy kicsit úgy hasonlóan jártak, mint a MOL Fehérvár, ugye két hazai meccsen is. Az eredmény csalódást keltő, én nem voltam ott, a szurkolók azért jól viselik? Hát egyelőre igen, bár olvastam egy-két kommentet pont a Fillak meccs után, ami tényleg amúgy elképesztő volt, tehát az, hogy egyenlítettünk, és 20 másodperc múlva megint vezetett a Fillak, majd 3 perc múlva megint egyenlítettünk, és most fél percig bírtuk utána, és megint gólt lőtt a Fillak. Ilyet én még nem láttam, pedig járok 11 éve jégkorong meccsre, tehát ilyen őrületes utolsó 7-8 percet nem láttam. Talán itt az elmúlt, összeszámoltam 6 nap alatt 4 vagy 5 meccset játszott a Volán, úgyhogy közben volt egy ljubljanai túra, egy lengyelországi CHL túra, ugye ahol nyert a Volán. Tehát talán egy kicsit a frissesség mentálisan és fizikálisan, a frissesség hiánya jöhetett ki. Csak hát ma ez a hét sem lesz könnyebb, mert most szerdán jön a Katowice, a BL-be, péntek-szombat, meg megint egy hosszabb ausztriai túra Innsbruck felé. Szóval az, hogy mikor pihenik ki magát a csapat, azt nem tudom, de mérkőzéseken, nem? De mérkőzéseken, igen. Egy kicsit talán hullámvölgy van, de itt is október végét én megvárnám, hogy tényleg a különböző kapus teljesítményekről ugye beszéltünk már, hogy Roa azért egész jól elkapta a fonalat, voltak jó meccsei akár Lengyelországban. Szóval október végén, november elejére alakulhat kép az egész bajnokságban, hogy nagyjából mik lehetnek az erőviszonyok. Meg hát kisebb lesz a BL terhelés is most már azért lassan. Igen, tehát a BL hát, is most már. Most a BL terhelés is ugye olyan, hogy azért az első 4 meccset azt vállaltan a felkészülés részeként tekintette az Ice Liga szezonra a Volán. Hát nyilván azért ez is tehát hogy mondjam,
föltettem ezt a kérdést is ugye, játékosoknak, meg edzőnek, hogy hol van még egy olyan sportág, ahol a elvileg a sportág mondjuk európai csúcsának számító bajnokok ligája kiemelt csoport, nem a selejtezőről beszélünk, ez a csoportkör. A csoportkör, ahol a fociban a Real Madrid, a Juventus, meg a Manchester City játszik, az hamarabb elkezdődik, mint ahogy a bajnokság. Tehát, hogy ez ami olyan szintű... Nem jelenti ugyanazt a jégkorongban nyilván a bajnokok nyilván, ligája, de... mint futballban, hiszen a nemzeti ligák és a rettentő erős és valószínűleg szponzorlag is nagyon erős bajnokságok azért előrébb valóban. Hát meg sokkal több meccs van, tehát azt se felejtsük el, hogy akár a Volán is heti 2-3 meccset játszik, tehát az mellé még... évközben végig BL meccsek, azok a jégkorongban egyelőre nem férnek, mert nyilván hozzá kéne nyúlni. Én értem, de akkor is, tehát van egy, kell legyen egy rangja, de visszatérve nyilván mondom, tehát az első 4 meccset azt felkészít, és az bejött ez a 2 meccs, persze nyilván, tehát nem könnyű, hogy hazaérsz hajnal 4-kor Ljubljanából, leszállsz a buszról, és 10 órakor pedig ülsz föl a buszra, ami gyakorlatilag ki sem szellőzött, és mész Katowicébe, ott alszol egy normálisat, de szállodában, nem otthoni közegben, másnap játszol egy mérkőzést, a mérkőzés után jössz haza, ugye kedden volt a meccs, tehát szerdán valamikor hazaérsz, reggel, hajnalban, aznap nyilván nincs edzés, pihen, stb., a biológiai órát teljesen fölborul, és kvázi tehát a csapat nagy részének, hogy nagyjából átlagosan működik a biológiai órája, akkor pont ez a péntek szombat, ami akár mentálisan, vagy mentálisan és fizikálisan be tud ütni, és ez volt ez a 2 mérkőzés, ugye ez a 2 meccsen 1 pontot szerzett itthon a csapat. Mindenképpen bízunk benne, hogy azért a Volán már sokszor bizonyította, hogy még egy kisebb rossz periódus után is tud jönni egy nagyobb jó. Most ennyi fért az adásunkba, sajnos, vagy nem sajnos, azért örülök, hogy nem tudtunk sem a Manchester Unitedról, sem a magyar válogatott Balkán Tours néven futó Európa-bajnoki selejtező csoportjáról, vagy akár a Ferencvárosról beszélni, mert akkor talán legközelebb is eljön majd Kaiser Tomi, aki szereti ezeket a témákat. Most Forma 1 kimaradt nálam. És hát a Verstappen, de nem történt semmi az egész szezonban. Tehát én meglepődve olvastam, hogy ja, világbajnok lehet a Verstappen. Mi volt? Már vége van a bajnokságnak? Hát nincs még vége, de hát ugye behozhatatlan az előny, és hát ugye mi nyilván Szilárd nagyon büszkék vagyunk ugye a nyáron igazolt brazilunkra, Antonira, aki első három PL meccsén 3 gólt is szerzett, úgyhogy úgy tűnik, hogy az első játékos, tehát az utóbbi időben, aki Manchester United-ben, nagy pénzért jött, és az FIA. Igen, Hamilton szavaival élve, gratulálunk a Red Bullnak, és köszönjük szépen a mai műsort. Köszönjük szépen, és hát voltad ugye ezt a bizonyos, igen, bikás szponzort korábban egy másik hasonlat kapcsán. Reméljük, hogy azért hasonló magasságból majd eljut a fehérvári sport összes égköve is. Köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termék megjelenítést tartalmazott.